ahol te nem vagy jelen, ahol én nem vagyok jelen, ott csak forma nélküli valóság van. Azt a helyet a fény óceánja árasztja el. Ott nincs földi tudás, semmi, ami földi módon megismerhető. Csak egy végtelen tágasság válik egyé egy másik végtelen tágassággal, és nem cserélnek gazdát emberi gondolatok. Oly sok mindent láttál, oly sok mindent hallottál, oly sok mindent megízleltél, mégis oldhatatlan a szomjad. Kis életed még többet akar látni, még többet akar hallani, még többet akar ízlelni. Amit hallani érdemes, azt nem hallottad. Amit látni érdemes, azt nem láttad. Az Isten megvalósítást még nem érted el. Céltalanul kóborolsz az utcán, teljesen értelmetlenül. Semmi sem állandó. Múlandó a szomorúság és öröm élete, amely az emberi szeretetre épül. Senki nem tudja, mi fog történni a közeljövőben, vagy akár holnap. Ó, sötétség, hagyj egyedül élni! Ó, fény, lépj be a szívembe akkor is, ha az csak múló napokig tart. Miért őrzünk könnyeket a szemünkben, amikor tudjuk, hogy egyik a másik után mind elhagy minket? Ne hívj, ne tarts vissza, menjen mindenki a maga útján, amikor csak akar. Az elválás pillanatában csak mondd, légy boldog, maradj boldog, hagyd a boldogság virágot nőni szívkertedben. Erőfeszítés nélkül elérte bárki bármit, könnyedén megkaphatjuk az isteni szeretetet, soha. Ha valaki az isteni szeretet áradatát akarja, akkor az önfeláldozás dalává kell válnia. Az emberek beszélnek a szeretetről, de rendelkezik-e bárki is szeretettel? A tiszta szeretet csak Isten részvétének különleges és feltétel nélküli áldás ajándéka által lehetséges. Ha a szenvedés el tudja mondani, hogy ki az, akit szeretek, és hol van az, akit szeretek, akkor vidáman fogadom a szenvedést. Ha a boldogság nem mondja el, hogy ki az, akit szeretek, és hol van az, akit szeretek, nyugodt lehetsz, hogy a boldogság a teljes rombolás üzenetét hordozza. Ó, ismeretlen, mikor ismerhetlek meg? Aki a magáénak vall, az egész világot magáénak tudhatja. Ó, ismeretlen, mikor ismerhetlek meg? Meddig van elrendelve, hogy értelmetlenül és szomorúan a földön éljek nélküled? Ó, énekelj nekem úgy, ahogy a szél énekel. Ó, nézz rám úgy, ahogy az égbolt néz. Ó, fuss felém úgy, ahogy a folyó fut a tenger felé. Ó, nézz, mosolyog, és énekelj nekem úgy, ahogy egy gyermek néz, mosolyog, és énekel.
nem állok készen a spirituális fegyelem életére. Ó, jaj, teljesen elfelejtettelek, mégis eljöttél határtalan részvéteddel, elfogadtál és az öletbe helyeztél. Ó, legfelsőbb Úr, kinyitottad szívem ajtaját. Sajnos, feledékeny elmém még mindig nem tudja, ki vagy. Újra és újra visszatérek, és szívem könnyeiben foglalok helyet. Ó, Uram, a részvét tengered után vágyom, a győzelmi dalod éneklem, tudom, ez az egyetlen módja, hogy véget vessek emberi életemnek, és elkezdjem isteni életem. Mint a fa, meg fogok hajolni. Mint a hegy, meg fogok bocsátani, és magasba emelem fejemet. Mint az anya, mindig éber leszek. Mint a szív, mindig imádkozni fogok. A sötét éjszaka végre befejeződött, most megláttalak szívem mélyén. Nem tudom, miféle varázslat él bennem, körülöttem a sivatag, mégsem kínoz a szomj. Uram, ne engedd, hogy elfelejtselek. Ha valaha is elfeledlek, kínozd kegyetlenül a szívem. Ha kimondhatatlan kínok kényszerítenek, hogy elfelejtselek, ébresz fel végtelen részvéteddel. Uram, ha valaha megtámad a halál alvása, gyere és védj meg, maradj alvó szívemben. Nem kértem tőled semmit, ami jelentős és gyümölcsöző. Ne engedd, hogy elfelejtselek.